Tosztán. Nem. Akkor kameráz egy fél órán keresztül, tud büntetésre, 10 percen keresztül minden idénet kameráz, de minden mozdulatodat. Az így tőlünk képviselnek. Hú, Norka meg kezd Neked már 4, ugye? Megvan az utókornak minden egyes arc. Tényleg kamerázom. kapsz egy Na menj a picsába. Te kezdesz. De utállak. Nem baj, Dóri, kibolygol. Az értékes kólám. From Jamaica to the world.